Na, hát sziasztok akkor, és üdvözlök mindenkit itt egy újabb videóval. Mindenkinek boldog új évet. Mondom én ezt így január 7-én, de inkább később, mint soha. Na, hát új év, új témák itt a csatornán, és hát gondoltam kezdjük az első videót kapásból egy hát relatív megosztóval. Miért elkezdem a videót, azért szeretném letisztázni, hogy nem vagyok se vegyész, se kémikus, se biológus, semmi ilyesmi, tehát halvány pingom nincs az egészről. Igen, biztos meg fogom majd kapni a szavazást a kommentekbe, hogy mekkora egy vagy, és hogy mennyire nem értesz a dolgokhoz. Ja igen, ez megint egy újdonság, próbáljuk egy picit családbarátabbá tenni a csatornát, és különben is marha sokszor megkaptam, hogy mennyire trágáról beszélek a videókban. Úgyhogy azoknak üzenném, hogy kezdetű mondatomat. Na, de hát akkor most, hogy ezen a formalitáson túl vagyunk, hát hol is kezdjem? Hogyha az elmúlt 1-2-3 hónapban te egy autótulajdonos vagy, és éppen nem egy kő alatt laktál, mondjuk ha van autód, akkor valószínűleg nem egy kő alatt laktál, akkor inkább az autódban laktál, de mindegy. Biztos hallottál erről az újfajta, hát nem is újfajta, inkább régi fajta benzinnek az új változatáról, hogy szépen fejezzem ki magam. Miről is van szó? Hát az úgynevezett E10-ről. Igen. Hát egyre több ember akar meghalni, egyre több ember akar harakirit elkövetni saját magán, illetve szeretné felgyújtani az autóját, mivel hogy nem tudja, hogy ezt ő használhatja az autójában, avagy sem. Tehát valószínűleg tartom, hogy most tömegesen fog mindenki rohanni majd az elektromos autó kereskedésekbe, és mindenki elektromos autót fog venni, ugyanis ő nem meri az E10-et berakni a gépkocsijába. Na, hát ez a saját véleményem szerint egy baromság. De megint hozzáteszem, hogy ez csak a saját véleményem, tehát senki ne vegye készpénznek, mindenki azt csinál, amit akar. Ahogy mondani szokták, ha rám hallgattok, azt csináltok, amit akartok. De kezdjük a legelején. E10. Mi is az az E10? Ugye, ha jól emlékszem, a tavalyi évben valamikor, és most nem tudom pontosan, hogy mikor, került ki a kútoszlopokra az E5 jelölés. Ugyanis eddig nem láthattuk ugye a kutakon, eddig mi volt kirakva. 95-ös, 100-as, ugye dízel, prémium, extra, marha jó, mindennél jobb benzin felirat. Ugye a tavalyi évtől viszont kirakták az E5 feliratot is a 95-ös oktánszámú benzinekre. És csak hogy egy kicsit a dízelre is áthajoljak, a dízel témára. A dízelnél, ha jól emlékszem, B7-tel jelölték akkoriban a dízel hát fajtáját, maradjunk annyiban. De mi is ez az E5, E10? Na most az E magában azt jelenti, hogy etanol. Később kitérünk rá, hogy mi az az etanol. Az 5, illetve a 10, hogy az mit jelöl benne. Szóval, hogy az 5, illetve a 10 mit jelöl hát az E betű után. Ugye ez a 95-ös oktán számú benzinre vonatkozik, az 5, illetve 10 pedig a, hát hogy mondjam, a maximálisan megengedett etanol értéket jelöli. Tehát ugye az 5 esetében 5%-ot, a 10 esetében 10%-ot. Maga az etanol, ugye, hát hogy mondjam, biológiai eredetű üzemanyagfajta. Most szebben nem tudom ezt megfogalmazni. Mire is gondolok? Biológiai eredetű alatt, tehát a bioetanolt leginkább ugye kukoricából, illetve ilyen búza, gabona félékből szokták előállítani. Most ezt hagyjuk, hogy Magyarországon ez kinek áll érdekében, hogy több ilyen eredetű dolog kerüljön az üzemanyagunkba, kinek van ilyen cége Magyarországon. Nem szeretném ezt az egész témát átvinni politikai irányokba. De igen, tehát tudni kell, hogy 2020. január 1-től minden 95-ös oktánszámú benzinben 10% etanol lesz. Vagyis pontosítok, maximálisan megengedett százaléka az 10% lesz a 95-ös oktánszámú benzinbe. Na, szóval, miért is, hát hogy fogalmazok, miért is jó ez nekünk, mint autósoknak? Ugye, tudni kell, hogy a bioetanol az kevesebb, hát káros anyagot bocsájt ki. Na most ugye az a 10% kérdés, hogy a 95-ös oktánszámú benzinbe mennyit fog változtatni, az, hogy most 10% lesz az üzemanyagban. Illetve a másik, úgymond jó dolog, maradjunk ennyiben, így próbálnak ugye a kormányok, illetve a nagyvilág spórolni azzal, hogy felhasználjuk a kőolaj
készletünket. Ugye Németország hatására mi is átvettük ezt a rendszert, hogy E10-et fogunk használni, és ekkor jött ez az úgynevezett szabályozás, ugyanis tudni kell, hogy etanol mindig is volt a benzinben. Nem akarok most hülyeséget mondani, csak nagyságrendileg mondom a számokat, ugye ahogy mondtam, eddig E5-ként volt jelölve. A 95-ös oktán számú benzinben, ha jól emlékszem, 4,5% volt a minimum megengedett, vagy hát a minimum kötelező etanol. Most ezt, ha jól tudom, fölvitték olyan 6,2 környékére. Tehát mostantól kezdve minimum 6,2% etanol lesz a 95-ös benzinben, ez a lényeg. De csak hogy a dízelesek sem maradjanak ki, ugye ahogy az elején mondtam, ugye B7-tel volt jelölve eddig a kutakon a dízel üzemanyag. Ezen túl, ha jól emlékszem, náluk 6,5-ről indult ez a történet, hogy annyi kellett ugye minimum, hogy legyen az etanol aránya a benzinben. Most ezt, ha jól tudom, föl fogják vinni 8,2-re. Igen, tehát a dízelesek se ússzák meg, úgymond. De hát hátrányát tekintve, tehát maradjunk annyiban, hogy igen, környezettudatosak vagyunk, nincs is ezzel baj, félre ne értsetek, tehát tényleg nyilván a Föld az első, úgymond. Tehát jó, én nem tartom magam egy hú de nagy zöld embernek, tudom, hogy ez szégyen, de én annyira tartom magam zöldnek, hogy figyelek azokra a dolgokra, vagy arra a dolgokra, ami körülöttem van, tehát nem szemetelek, próbálok vigyázni a környezetemre, STB. Igen, most ezért lehet adni a savat, lehetne többet is tenni, nyilván lehetne többet is tenni, de ha valaki el kell savazni, először nézzen magába. Én azt mondom. De nem is erre akartam kitérni. Igen, tehát ez volt a idézőjelben pozitív része az E10-es benzinnek. A negatív része, amiből sajnos én úgy gondolom, hogy több van. Viszont túl van hype-olva ez az egész téma, ezt is hozzá kell tennem. Én megint hozzáteszem saját vélemény. Na, ugyanis, ahogy mondtam, ugye, az a cél, hogy minél kevesebb kőolaj származék, illetve hát ilyen, igen, kőolaj származék kerüljön a benzinbe, ezért vezették be, hogy 10% etanol lesz benne. Mint mondtam, ugye az etanol az növényi eredetű, biológiai, tehát kukorica, STB. Úgyhogy mindenki rohanhat a szomszéd Józsi bácsihoz, hogy lenyúlja a nem tudom hány mázsa takarmány kukoricáját, és majd otthon elkezdi puncsolni a puncsolt etanolt a benzinbe. De majd rátérünk arra is, hogy ez miért nem jó. Szóval a hátrányok. Ugye ez megint, hogy mondjam, megint visszavezethető lenne arra, hogy a nagy cégek marha jól fognak ezzel járni. Gondolok itt ugye az üzemanyag gyártó cégekre. Ugyanis tudni illik, hogy a bioetanolt előállítani hát olcsóbb, mint a mezei 95-ös benzint. Ugye ezek az értékek, amiket mondtam, benzineseknél ugye 6,5%, dízeleseknél ugye 8,5%, ezek a minimum értékek, amennyit tartalmazniuk kell az üzemanyagfajtáknak. Ugye a jelölésben megadott szám, tehát ugye a mi esetünkben a 10-es, az a maximálisan tartalmazható százalék. Bocsánat, ha kicsit hülyén fogalmazok, így munka után azért ez így nehezemre esik. Szóval, az a maximális érték. És nyilván az üzemanyag gyártók helyébe nyilván maximálisra kitolnám azt a 10%-ot, amit belerakhatok a 95-ös benzinbe, ugyanis hát nyilván azzal én spórolok, mint gyártó. Ezzel csak a legnagyobb gond az, hogy mi, mint mezői kis polgárok, ebből nem fogunk semmit észrevenni, ugyanis ezt nem fogják valószínűleg továbbadni nekünk, felhasználóknak. Na igen. Tehát mi ebből nem fogunk sajnos semmit érzékelni. Hátrányokat tekintve. Sajnos tudni kell, hogy az etanolnak vannak káros hatásai. Mire is gondolok? Hát első körben is sokkal, hát hogy mondjam, korrózió elősegítőbb, mint akármi más, tehát fémmel érintkezve, igen, tehát rásegíthet a korrózió egyébként azoknak, akik nem tudják a rozsda. Csak gondoltam, ezt így halkan megemlítem. Szóval igen, van egy ilyen korrózió hatása, vagy korróziót keltő hatása sajnos ennek az üzemanyagfajtának. A másik nagy hátránya, én úgy gondolom, és majd kitérek arra is, hogy miért vagyok ebben ilyen biztos, az pedig az lesz, hogy tudni kell, hogy az etanolnak, megint hogy fogalmazzam, 30%-kal kisebb az energiatartalma. Tehát nem mondom, hogy gyengébb lesz az autód tőle, viszont akárki akármit mond, a fogyasztásod meg fog nőni. Tehát ezzel számolni kell. Télen nem fogod észrevenni, nyáron inkább észre fogod venni.
A következő negatív hatása az etanolnak, hát igazából ez hosszú távon jelenik meg. Ugyanis az etanol hajlamosa az úgynevezett kocsonyásodásra. Tehát, hogyha sokáig hagyod mondjuk a tankba, anélkül, hogy használnád az autót, vagy mondjuk akár fűnyírót, vagy akármi mást, amiben éppen gondoltad, hogy belerakod, tudni kell, hogy ledermedhet. Télen ez sajnos hatványozottan igaz, tehát az etanolt használó autók, jó, 10%-nál nem fogod észrevenni, de erre is ki fogok térni később, hajlamosak egy picit nehezebben indulni. Úgyhogy ezzel is számolni kell. Illetve, ahogy mondtam, vagy még lehet, hogy nem mondtam, a korrózió mellett az etanol, hát elég jó tisztítószer is, maradjunk annyiba. Tehát ezáltal arra gondolok, hogyha neked az autód olyan állapotban van, tehát mondom azt, hogy nagyon gagyi, nagyon szar, nagyon akármilyen benzint használtál, és lerakódások vannak az üzemanyagrendszeredben, és nem megfelelő a szűrőrendszered, tehát az üzemanyag szűrőrendszered, akkor sajnos hajlamos arra, hogy leoldja a lerakódott lerakódásokat, és hát végig tolja maga előtt az egész üzemanyagrendszerbe, ezáltal akár az injektorokat, akármit eldugítva. Tehát erre célszerű figyelni mindenképpen. Viszont az a része, én úgy gondolom, amit nagyon sokan mondtak, és mindenki fél tőle, hogy majd a gumicsövek mindent megesz, erre azt tudom nektek mondani, hogy ez egy hülyeség. Ugyanis, ahogy ha nagyon sok média lehozta ezt, gondolok itt akár Total Car, Autonavigátor, vezes.hu, teljesen mindegy, hol láttátok, vagy hol olvastátok, hogy az üzemanyag csöveket meg fogja enni, szét fogja marni őket, STB, és rá vagyok készül, hogy ezentúl mindenki, akinek akármilyen problémája lesz a gumicsöveivel, illetve az üzemanyagrendszerével, rá fogja fogni, hogy az E10-es benzin tette tönkre. Na, ugye ezt úgy hype-olták be, hogy hát ez a 15 évnél fiatalabb autókra nem igaz, mivel azok fel vannak készítve az E10-es benzinre. A régi autóknál viszont marha nagy gondok lesznek. Na figyeljetek, én erre azt mondom nektek, sőt ezt a 15-öt már hallottam úgy is, hogy 20 éves, 20 évesnél nem régebbi autók. Na én erre azt mondom nektek, ha van egy, mondjuk csak az 25 éves autótok, azért megnézném, hogy melyik az a 20-25 éves autó, amiben még gyári gumicső van, és nem repedezett meg, vagy akár lyukadt volna ki. Ha belegondoltok, a vezérműszíjak, az égszíjak, mindegyik gumiból készült. Ott se azért kell lecserélni őket, mert sok bennük a kilométer, vagyis de, azért kell lecserélni, mert sok a kilométer, de ha belegondoltok, azért is cserélnek vezérműszíjat, mert sokat állt egy autó. A guminak természetes folyamata, hogy öregszik, repedezik, törik, szakad, akármi, ki hogy nevezi. Úgyhogy igen, hallottam én már olyan történetet, sőt láttam is már olyat, a saját kocsimból kiindulva, hogy egy évet állt az autó, és nem volt a vezérműszíjban 10 kilométer. Lehet, hogy nem volt elkopva semmi, de a gumin érződött, hogy elöregedett. Jó, nem, tehát a vezérműszíj nem teljes mértékben gumiból készül, ez így nem igaz, de szerintem aki akarja, az érti a lényeget. Úgyhogy föl vagyok rá készül, hogy ezentúl mindenki rohangálni fog majd a szervizbe, szerelőhöz, akármihez, hogy az E10 megette a gumicsövemet. Ez egy baromság. Érdekes módon, és ezt megint csak olvastam, de tényleg igaz egyébként, Afrikában érdekes módon több mint 30% etanol tartalmaz az ottani benzin, és mégis járkálnak az autók, mert ott lehet, hogy rájöttek, hogy ki kellene időben cserélni a csöveket. Úgyhogy én ezt egy nagyon nagy népbutításnak tartom a magam részéről, de mindenki azt hiszel nyilván, amit szeretne. Tehát nem én fogom megmondani, hogy ki mit higgyen el. Az a történet, amit szerettem volna nektek elmesélni, és ez a saját történetem. Aki régebb óta követi a csatornát, mondom azt a kezdetektől, az biztos emlékszik Astróra, az átépített GSI Astrámra, amiben turbós motor volt. Most nem tudom, hogy ez hány embernek van meg, hogy ez az autó tisztán etanolnal üzemelt. Mire is gondolok ezáltal? Most maga az, hogy tisztán etanolnal üzemelt, azt úgy kell érteni, hogy régebben, lehet, hogy emlékeztek rá, hogy a 2011-12-es, 13-as években volt egy úgynevezett E85-ös hajtájú vagy megjelölésű benzin a kutakon. Szóval azok után, amit eddig elmondtam, ez alapján ugye az E-jelölés az etanol tartalmat jelöli, és ugye annak a benzinnek pedig E85 volt a jelölése. Tehát összerakhatjátok, hogy ez 85% etanol tartalmazott. Tehát az nem igaz, hogy teljesen etanollal üzemelt Astró, 15% benzin nyilván volt benne,
de én csak azt tankoltam bele. Érdekes módon, azon kívül, és az is a saját döntésem volt, hogy fél évente, évente lecseréltem a benzinszűrőt, semmi más gondja nem volt az autónak, pedig az azért, hát próbáltuk kihegyezni ezt a motort. Tehát azért az kapta az ívet. És érdekes módon, marha jól működött. Tényleg ennyi volt, hogy fél évente, évente lecseréltem az üzemanyagszűrőt benne. Püf neki, 500 forint, nagy valami. Igen, ott még inkább, és erre akartam visszautalni, hatványozottan igaz volt, hogy hidegbe nehezen indult a kocsi. Tehát tekerni kellett, hogy elkapja. De amikor beindult, rendben volt, nem szerette a hideget. Tény és való, aláírom. Úgyhogy, ha valakinek esetleg nehezebben indul az autója az E10-es benzintől, nem kell egyből meghalni, eladni az autót, használt autóra fölrakni, tudni kell, hogy mi van mögötte, kicsit utána kell nézni a dolgoknak. Úgyhogy igen. Viszont ami inkább az Opel-eseket érdekli, és ugye nyilván én is megnéztem, mert miért ne néztem volna meg, megosztottak listákat arról, hogy melyik típusú Opel motorok bírják az E10-et. Na már most, én utána néztem, és egyetlen egy motorkódú motor nem bírja az E10-et, ezt le is írták, ez pedig a 2.2-es Z22JH jelölésű motorkódú Vectra Zafira Signum autók. Ezt két napig próbáltam megjegyezni ezt a motorkódot. Szóval, akinek ilyen autója van, az ne tankoljon E10-et, bár akkor a teljesítmény autóban én már úgy gondolom, hogy a prémium benzint, a 100-ast, azt már nyugodtan bele lehet rakni. Ja igen, és azt ugye nem említettem, hogy ez csak a 95-ös benzinre vonatkozik. Ez az etanol százalék változás. Úgyhogy ha valaki nem bízik az E10-esbe, nyugodtan rakhat bele prémium benzint, mondjuk kétszer annyiért. Na jó, nem, de értitek a lényeget. A másik pedig az, hogy ez a lista, amit így kiadtak. Most a gyártók, vagy akárki, aki nekiült ennek az egész témának, most ti el tudjátok képzelni? Szerintetek hogy tesztelték ezt az egészet? Hogy minden autóba belerakták az E10-et, mentek velük mondjuk hetekig, hónapokig, szétszették a motort, megnézték az üzemanyagrendszert, nem vágta szét, akkor jó lesz, akkor mehet a listára, ez szétrepett, hát akkor ez nem lesz jó. Dehogy is, ezt mind szervizek alapján szedték össze egyébként. És tudni kell, hogy a szervizeknek, és nem akarok általánosítani, nagy része már csak új autókat vállal el. Tehát te beviszel egy 30 éves autót, vagy elzavarnak vele, vagy valami gyors összetaknyolják neked. És mondom, nem akarok még egyszer általánosítani. Úgyhogy igen, tehát a szervizeknek nem érdekük már régi autót. Érdekes, Németországban ezzel nem foglalkoznak, mert vesznek egy autót, 3-4-5 év után eladják a fenébe, vesznek egy másikat. Nem érdekli. Jó, nyilván ott megtehetik, hogy ezt csinálják. De mindegy. Szóval, én úgy gondolom, hogy ez megint egy olyasmi népbutítás, mint aki még emlékszik rá a 90-es évek végén, amikor még volt olmozott benzin. Ugye, hát ez körülbelül ugyanaz a téma egyébként, ugyanis olmot úgy miért kellett rakni ugye a benzinbe, hogy kenje az alkatrészeket. Érdekes, bevezették az ólommentes benzint, mindenki meg akart halni, hogy a Warburgját, a Zsiguliát, akármiét eltakarítsa a háztól, mert nem bírják. Érdekes, mai napig gurulnak ezek az autók. Nem egyet látok az utakon. Úgyhogy én úgy gondolom, ez megint csak így, hogy szokták ezt szépen mondani, hogy nagyobb a füstje, mint a lángja? Téma. Tehát én magam részéről például személy szerint mustárba bele fogom tankolni az E10-et, hogyha majd eljön az az idő. Nyilván addigra az egész üzemanyagrendszer minden fel lesz újítva, tehát bírni fogja. Úgyhogy én ezt itt le is zárnám ezt a videót. Ja, még egy dolog, bocsánat. Ha valaki szeretné megnézni saját magának, hogy az ő autója, legyen az Opel, akármi, teljesen mindegy, bírja-e az E10-es üzemanyagot, akkor majd ide valahova kirakom a weboldal címét, a www.e10check.hu. Ott beütöd az autódat, a motorját, az évjáratot, mindent, és kidobja, hogy alkalmas-e vagy nem. Sőt, egyébként a 15 évnél fiatalabb autóknál, ha jól tudom, a tanksapkába, vagy a tankajtóba már bele is rakják az E10, E5 jelölést, hogy arra az üzemanyagra föl van készítve maga az autó. Úgyhogy, ha valaki bizonytalan, első körben nézze meg a tankajtaját, nézze meg a szervizkönyvét, nézze meg a kocsi leírását, ha talál ilyet. De mondom, erre a weboldalra, amit ide belinkelek, sőt a leírásba le is rakom a linkjét, sőt a leírásba lerakom még azt a két cikket is, amit én olvastam. Az egyik, ami egy nagyon igaz, pozitív, egy autószerelő írja le úgymond a saját tapasztalatait.
A másik pedig, ha jól tudom, azt hiszem az autónavigátornak, vagy a navigátor, nem is tudom mi a honlap címe, az ő cikkük egyébként. Úgyhogy ez csak egy ilyen idézőjelben rövid szösszenet, ami nem annyira rövid, lett volna az én saját véleményemről és tapasztalatomról az E10-es benzinnel kapcsolatban. Ahogy mondom, nem kell tőle félni, én személy szerint fogom használni, egy az, hogy muszáj is vagyok használni, meg most újoncban azért nem akarok 100-as benzint, de nem lesz semmi baja. Úgyhogy nem kell tömegesen rohanni a használt autó kereskedésbe, beszámításra, új autót venni, STB. De mondom még egyszer, saját vélemény, én így látom a dolgot. Kommentben nyugodtan írjátok le, hogy kinek mi a véleménye, mi a tapasztalata ezzel kapcsolatban, és még egyszer utoljára hangsúlyozom, nem vagyok szakértő a témában, lehet, hogy oltárnyal egy baromságokat beszélek, ezek mind csak olyan dolgok, amiket én magamtól szedtem össze, és utána jártam, mert vettem a fáradtságot. Na, hát még egyszer köszönöm szépen akkor így az év első videójában, hogy megnéztétek. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok, fölkövessetek Facebookon, YouTube-on, mindenhol, és hát a következőben találkozunk, ami még nem tudom, hogy pontosan mi lesz, és mikor lesz. De hát, ja. Úgyhogy addig is mindenkinek balesetmentes közlekedést, kitartást a télhez, és folytatjuk. Addig is, sziasztok!